Bonjour à tous. Cette semaine, nous faisons une révision. Aujourd'hui, nous allons revoir quelques mots concernant les lieux géographiques et les points cardinaux. Ezen a héten egy átfogó összegzést csinálunk, felelevenítve az előző hetekben, hónapokban tanultakat. A mai adásban néhány a földrajzi helyekkel és az égtájakkal kapcsolatos szót, kifejezést fogunk átismételni. Most pedig következzen a mai szituációnk, melyben egy nőt és egy férfit fogunk látni egy kávézó teraszán. A nyári programjukról beszélgetnek, közben különféle földrajzi helyeket és égtájakat említve. Alors Béatrice, quel est ton programme pour l'été? Je vais en Corse avec mes amis. C'est tenu, n'est-ce pas? Qu'est-ce que tu peux faire là-bas? Il y a des montagnes et des vallées, donc je peux faire une randonnée. Je peux voir des lacs et des rivières. Quelle est la ville principale de la Corse? C'est Ajaccio. Est-ce que cette ville se trouve dans le nord de la Corse? Non, Ajaccio se trouve dans l'ouest de la Corse, au bord de la mer Méditerranée. Alors Béatrice, quel est ton programme pour l'été? Je vais en Corse avec mes amis. C'est tenu, n'est-ce pas? Qu'est-ce que tu peux faire là-bas? Il y a des montagnes et des vallées, donc je peux faire une randonnée. Je peux voir des lacs et des rivières. Quelle est la ville principale de la Corse? C'est Ajaccio. Est-ce que cette ville se trouve dans le nord de la Corse? Non, Ajaccio se trouve dans l'ouest de la Corse, au bord de la mer Méditerranée. Az iménti szituációban egy nőt és egy férfit láthattak, amint egy kávézó teraszán a nő nyári programjáról beszélgettek. Néhány földrajzi nevet és égtájat is hallhattak a párbeszédben, hiszen ma ezt a témát ismételjük át. A most látható mondatban arról beszélnek, hogy mit lehet Korzikán csinálni. Vannak hegyek és völgyek, tehát tudok túrázni. Il y a des montagnes et des vallées, donc je peux faire une randonnée. A most látható mondatban Dél-Korzika legjelentősebb városa, Ajaccio földrajzi elhelyezkedése a téma, így az égtájon kívül a Se trouver található visszaható igét is láthatjuk, egyes szám harmadik személyben ragozva. Ajaccio Korzika nyugati részén található, a földközi tenger partján. Ajaccio se trouve dans l'ouest de la Corse, au bord de la mer Méditerranée. Folytatásként át fogunk ismételni néhány a földrajzi helyeket kifejező szót Richard segítségével. Répétez après moi. L'île, l'île, la péninsule, la péninsule, l'océan, l'océan, la montagne, la montagne, la mer, la mer, la rivière, le fleuve, la vallée, le lac. Répétez après moi. L'île, l'île, la péninsule, l'océan, l'océan, la montagne, la mer, la rivière, le fleuve, la vallée, le lac. Au cours de la leçon suivante, nous allons revoir quelques autres mots concernant les lieux géographiques en présentant une région de la France. Nous allons également revoir les mots concernant les points cardinaux. A következő órán néhány további földrajzi helyet kifejező szót fognak átismételni egy franciaországi vidék bemutatásával. Át fogják továbbá ismételni az égtájakat kifejező szavakat is. Merci beaucoup pour votre attention, à bientôt. Et d'ici là, n'oubliez pas de consulter notre site internet www.m5tv.hu.